Több mint 100 gyerek kezdte meg a 2022-23-as nevelési évet. A szeptemberi hónap, mint minden óvodában, a beszoktatásról szól, így a Sátoraljóújhelyi Árpádházi Szent Margit katolikus óvodában is már javában zajlik. A nyári időszak alatt sem tétlenkedtek, hiszen a tisztasági festéstől kezdve a bútorcseréken át minden feladatot elvégeztek a fenntartó jóvoltából. Minden csoportunkban megújultak a foglalkozásnak a terei, gyönyörű új szőnyegeket kaptunk, amik új színűek is, tehát a gyerekek is rögtön észrevették, ahogy megérkeztek, hogy egy kicsit a csoportnak a hangulata megváltozott. Nem csak a csoportok újultak meg, hanem a felnőttek is kaptak újdonságot, illetve folyamatban vannak a beruházás eszközeinek a beszerzése. Új öltözőszekrényeket kapunk, amikkel egy kicsit otthonosabbá tudjuk tenni a saját terünket is. A tavalyi éven az udvari kellékek lettek kicserélve, amit a gyerekek örömmel használnak, így idén pedig a beltéri játékok és a használati tárgyak is megújultak. Az éven inkább a belsőre összpontosítottunk, a fenntartótól kaptunk lehetőséget arra, hogy az eszközparkunkat kicsit fejlesztük, kaptunk játékokat, nagyon szép fejlesztőjátékokat, a szerepjátékhoz eszközöket a babakonyhába, például nagyon szép eszközöket kaptunk a lányok legnagyobb örömére. Két csoportunkban tudtunk olyan asztalokat és székeket elhelyezni, amik a gyerekek magasságához igazodnak, kényelmesen elférnek rajta, és szép esztétikus lett így a csoportunk megjelenése is. Nem csak a csoportszobák újulnak meg, hanem az étkezéshez használt eszközök is sokkal korszerűbbek lesznek és folyamatosan cserélődnek az éven. Már van, ami megérkezett, de folyamatosan érkeznek a műanyagok helyett, a korszerűbb tányérok és egyéb eszközök az étkezésünkhöz. Idén a felújításokon kívül az is változott az intézményben, hogy a szülők már bemehetnek az óvoda épületébe, aminek nem csak a gyerekek, hanem az anyukák is örülnek.